Kaszinó Sopron vagyunk, játékkaszinót üzemeltetünk Sopronban, közel 100 munkavállalóval, munkavállalóink 80%-a fizikai munkát végez. Történt egy kommunikációs audit, ami során kiderült, hogy nagyon nagy a pletykakeletkezés, mert a felülről jövő információk nem jutottak el a dolgozókhoz. Így jutottunk el a Talkabothoz, pontosabban a chatbot megoldáshoz. Nekünk azt tetszett, hogy minden dolgozót el tudunk érni saját mobilján, és gyakorlatilag egy torzítatlan üzenetet tudunk eljutatni a dolgozókhoz. A gyors népszerűsítés érdekében úgy döntöttünk, hogy egy belső tippjátékot indítunk el. Ezt az Európa-bajnokság alatt is elindítottuk, és később az olimpia alatt is elindítottuk. Az EB az kimondottan sikeres volt, sokan vettek benne részt, szinte valamennyi dolgozó tippelt a különböző mérkőzésekre, a fiúk és a lányok, férfiak, nők egyaránt részt vettek benne, és ez nagyon sokat segített, sokat lendített azon, hogy kedvelt és népszerű kommunikációs platformá váljon a cégen belül a chatbot, amit mi chatbotnak nevezünk. A vezetőség által kiadott információknak közel 100%-át olvassák el a dolgozók. Dolgozók egyrészt a vezetőség információkat kapnak az értekezleten elhangzottaknak egy zanzásított változatát, másrészt kapnak olyan információkat, mint például mit lehet rendelni a kaszinó közelében lévő étteremből a hét folyamán, és ezen felül pedig olyan információkat is tartalmaz, ezen felül olyan információs oldal is van a chatboton, ahol a szabályzatokat is meg tudják nézni. A dolgozók 32%-a anonim formában tesz fel kérdést, és erre mi egy héten belül válaszolunk. Korábbi anonim kommunikációs formánk volt egy úgynevezett doboz, ahol bedobhatnak a dolgozók a kérdéseiket, hát oda sajnos nem nagyon érkezett kérdés. Viszont így a chatboton keresztül az anonim kérdésekkel jelentős mértékben megnőtt a felénk irányuló kommunikáció. A pandémia alatt egy új bérezési rendszer vezettünk be, amelyben jelentősen megnövekedett az eredményfüggő bérelemeknek a szerepe. Ezzel kapcsolatban sajnos pletykák is keletkeztek a cégen belül, ezeket a pletykákat kellett nekünk valamilyen módon kezelni, hatékonyan, gyorsan és releváns módon, és úgy érezzük, hogy ebben a chatbot nekünk nagyon sokat segített. Ennek segítségével mindenkihez el tudtuk jutatni az exakt információt, el tudtuk magyarázni, hogy miért az eredmény születik, miért azt a bért kapják, és ez a hatékony kommunikáció folyamatosan segítette ennek az új bérezési rendszernek a bevezetését és elfogadottságát. A Sopron régióban rendkívül erős az osztrák munkaerőpiac elszívó hatása, ezt nekünk valamilyen módon kezelnünk kell. Ebben nagyon sokat segített nekünk a kaszinón belül az intenzív kommunikációt, amit a chatboton keresztül tudtunk megoldani, és az idei évnek, az idei nyárnak a fluktuációja így ezáltal nem haladta meg az előző évekét. Röviden összegezve annyit tudunk elmondani, vagy annyit érdemes elmondani szerintünk, hogy annak érdekében, hogy a munkavállalóink elégedettek legyenek, annak érdekében, hogy a munkavállalói létszámot mi tudjuk biztosítani, annak érdekében egy komplex intézkedéscsomagot vezettünk be, aminek vannak jogi részei, vannak pénzügyi részei, de ennek nagyon fontos része a folyamatos és aktív és hatékony kommunikáció. Tehát ebből a komplex rendszerből áll össze az, ami miatt sikeresen tudtuk megoldani ezeket a humánpolitikai kérdéseket. Ebben szerintünk kiemelkedő szerepe volt a chatbotnak is. Thank you.